Sziasztok! Én Takács Rebeka vagyok, ő pedig az apukám. Sziasztok, én pedig Takács László vagyok. Hamarosan egy 6 hetes dél-amerikai utazásra fogunk indulni, és erről szeretnénk videókat készíteni. Az országok, amiket meglátogatunk, Brazília, Peru, Bolívia és Kolumbia. Az első 3 hétben 4-en leszünk majd, a második 3 hétben már csak 2 apával. A videókon azonban mindig csak 2 fogunk szerepelni. Hogyha érdekelnek benneteket ezek az országok, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. És akkor nézzük a részletes úti tervet, hogy hova is fogunk eljutni ebben a 6 hétben. Mesélj egy kicsit erről, légy szíves. Utazásunkat Rio de Janeiroban fogjuk kezdeni, ahol 4 napot töltünk el. Szeretnénk meglátogatni a Copacabana strandot, szeretnénk felmenni a Krisztus szoborhoz, a Cukorsüveghegyre, és én mindenképpen szeretnék egy futballmeccset megnézni a Maracana stadionban. Erre szerintem rá foglak beszélni titeket is. Remélem eljöttök velem. A következő állomásunk Cusco lesz, az Inka főváros és annak a környéke. Meg fogjuk látogatni a Machu Picchut, és elmegyünk a Szentvölgybe. Következő állomásunk Iquitos, az Amazonas partján, illetve a dzsungelben fogunk túrázni 3 napot. Ott is fogunk lakni ez alatt a 3 éjszaka alatt. Iquitosból pedig Lima következik. Limában megnézzük a várost, elmegyünk a Paracas félszigetre, és Limából fog 2 társunk hazautazni, utána már csak 2 maradunk veled. Ja. És akkor ezután következik majd Bolívia, itt La Pazba lesz a főhadiszállásunk. Meg szeretnénk nézni nyilván itt is a belváros, La Paz környékét, esetleg elmenni 1-2 piacra, illetve innen fogunk majd elmenni az Uyuni sósivatagot felfedezni, illetve a Titicacatót is szeretnénk majd meglátogatni. És akkor egy körülbelül 1 hetes bolíviai tartózkodás után következik majd Kolumbia. Kolumbiába először is a Cocora völgybe fogunk menni, ahol meglátogatjuk a kávéfarmokat, illetve hát magát a Cocora völgyet, ami most egy nagyon felkapott turisztikai látványosság. Ezután következik majd Medellín, itt város nézünk, illetve hát majd Escobar nyomába eredünk. Aztán utána meglátogatunk egy nagyon érdekes szigetet, ami Nicaragua partjaitól nem messze van a Karib térségben, azonban még Kolumbiához tartozik, ez San Andrés szigete, és akkor itt majd elvileg szeretnénk búvárkodni is egyet, ha lesz rá lehetőségünk. Ezután pedig a fővárosba, Bogotába megyünk, és akkor itt lesz a vége az utazásunknak, 3 napos bogotai tartózkodás után indulunk majd mi 2 haza Európába. És akkor most ezek után nézzük meg, hogy pontosan hogy fogunk ezekre a helyekre eljutni. Bécsből fogunk amszterdami átszállással Rio de Janeiroba repülni, ott eltöltünk 4 napot, majd onnan limai átszállással Cuscoba repülünk, onnan visszarepülünk limai átszállással Iquitosba, Iquitosból pedig ismét vissza Limába, ott eltöltünk 4 napot. Limából elrepülünk La Pazba, La Pazból busszal fogunk menni az Uyuni sósivatagba, majd onnan vissza La Pazba szintén busszal, onnan pedig limai átszállással, valamint bogotai átszállással fogunk elrepülni Pereirába. Pereirából busszal megyünk Medellínbe, és repülőgéppel fogunk San Andrés szigetre menni, onnan pedig vissza Bogotába repülővel. Bogotából Amszterdam érintésével ismét visszarepülünk Bécsbe. Mondd el, légy szíves, hogy hogyan történt ennek az útnak a megszervezése. Az utat teljes mértékben mi szerveztük saját magunknak. Az oda, illetve a visszarepjegyet vásároltuk utazási irodán keresztül, és ehhez az utazási irodánál kötöttünk baleset, betegség és podgyászbiztosítást. A Dél-Amerikán belüli repjegyeket már közvetlenül a légitársaságok oldalától vásároltuk, a Latamtól, illetve a kolumbiai Aviancától.
illetve hát a szállásokat is mi magunknak kerestük és foglaltuk. Nagyjából tavaly májusban kezdtük a szervezést, most ugye márciusban fogunk utazni, tehát nagyjából egy 3-4 év volt az útnak a megszervezése, a repjegyvásárlások, illetve a szállásfoglalások és magának a pontos úti tervnek az összeállítása. Természetesen még ugye más dolgokkal is kellett készülni, nagyon fontosak voltak az oltások, illetve hát, hogy utána nézzünk annak, hogy milyen egészségügyi veszélyek leselkedhetnek ránk ebben a térségben. Itt felkerestük a Nemzeti Központ munkatársát itt Győrben, és tőle kértünk segítséget, majd be fogjuk linkelni a videó alá, úgyhogy ha ti is ilyenre készültök, akkor nyugodtan tudjátok őket keresni. Nagyon sok oltást kaptunk, úgy gondoljuk, hogy ezek majd megvédhetnek minket az ottani betegségektől. Egy olyan oltás van, ami kötelező, hogyha bizonyos országokba szeretnél eljutni Dél-Amerikába, ez pedig a sárgaláz elleni oltás. 2 másik olyan oltás van, amit szintén szúnyog terjeszt, ez a dengiláz, illetve a chikungunya elleni oltás. Van még egy nagyon fontos betegség, viszont ezzel nem lehetett oltakozni, hanem gyógyszert kell vinnünk, ez pedig a malária. Ezen kívül kaptunk még hepatitis A, hastífusz, veszettség, illetve tetanusz elleni oltásokat. Természetesen gyógyszerekkel is készültünk, ebben is a nemzetállása segített nekünk, hogy milyen gyógyszereket érdemes oda vinnünk. Illetve hát ugye gyógyszereken kívül mindig felmerül kérdésként, hogy milyen ruhákat visz magával az ember 6 hétre, amikor igazából is a 0 foktól a 30 fokig mindenféle időjárás lehet, illetve nehezíti a dolgot, hogy 2 hátizsákkal fogunk személyenként nekivágni ennek az útnak. Úgyhogy arra gondoltunk, hogy megmutatjuk nektek azt is, hogy ebbe a 2 hátizsákba mi fér bele, és hogy apukám 6 hétre mit pakolt magával, úgyhogy most ezt akkor nézzük meg. Ezzel a 3 táskával fogok utazni, egy övtáska, egy kis hátizsák és egy nagyobb hátizsák, a tartalmát pedig meg fogom mutatni rögtön. Megmutatnám akkor, hogy mit tartalmazott ez a kicsi kék hátizsák. Először is nagyon fontos, hogy mindenki vigye el magával személyes gyógyszereit, nekem ezek a személyre szóló gyógyszereim. Ebben a másik zacskóban pedig azok a gyógyszerek vannak, amik esetleg az út során szükségesek lehetnek. Reméljük, hogy ebből nagyon-nagyon kevésre lesz szükségünk, de biztosan biztos viszünk magunkkal. Ebben a zacskóban vannak a egy napra szükséges túlélő alsónemük, tehát alsónadrág, egy pár zokni, ugyanis a táskát elvileg magunkkal vihetjük mind a 2-t a fedélzetre, de 2 évvel ezelőtt a nagy táskát fel kellett adni, és elkeveredhet esetleg a csomagok között, biztos egy napi szükséglet legyen az embernél. Ezen kívül az elektromos eszközök vannak ebbe a kis kupacba, illetve a fotózáshoz szükséges dolgok, víz alatti kameratok, illetve szúnyogriasztó, nagyon fontos, mosószer, ugyanis valószínű, hogy kézzel is kell majd mosnunk. Elképzelhető, hogy 1-2 hotelba tudunk majd géppel mosatni, azt meg fogjuk tenni. Illetve nagyon lényeges még, hogy legyen egy átalakító, amivel tudjuk használni az elektromos eszközeinket a dél-amerikai országokban. Közben kipakoltam a nagy hátizsák tartalmát is. Amit látjátok, ilyen műanyag lezárható tasakokba raktam bele mindent. Ebben a tasakban van fürdőnadrág, egy sapka, ing és póló. A másik tasakban egy törülközöt tettem, és szintén pólók vannak benne. Ebben alsónadrágok, illetve egy rövidnadrág. Van még egyikben egy plusz hosszú nadrág is, szintén leszivározható szárral. Ebben a kicsiben zoknik vannak, és viszek egy vízhatlan nadrágot és egy esőkabátot, valamint egy kicsi, vékony kis tangapapucsot.
Ezek vannak a nagy hátizsákban. Most pedig szeretném azt megmutatni nektek, hogy milyen ruházatba fogok utazni a repülőgépen. Az alsóneműben annyi változás történik a normál alsóneműhöz képest, hogy egy kompressziós zoknit fogok felvenni. 12 óra repülés alatt ebben a korban ez már jó az embernek. Aztán lesz rajtam egy normál póló, a póló fölött egy ing, az ing fölött egy pulóver, a nadrág az egy leszivározható szárú nadrág lesz, ebből 2 viszek, már mondtam az előzőben is, ez lesz rajtam, baseball sapka és egy könnyű tollkabát. Nyilván, hogyha hidegebb lesz valahol esetleg a magas hegyekbe, szándékozunk menni 5000 méter fölé, akkor még az esőkabátot is fölé tudom ennek venni. Egyelőre ez a videó véget ért. Szerintem az utazás előkészületeiről elmondtunk nektek mindent. Én elbúcsúzom tőletek, Rebeka már elment, egyedül vettem fel ezt a videót, és találkozni fogunk a legközelebbi már az utazásról szóló videóban. Addig is, sziasztok!